Hogy tanultam én ezt a 90-es években? Azt tanították nekem, hogy egy nehezülő világban többet és jobban kell dolgozni. Érted? Most az azt jelenti, hogy többet és jobban. Lehet, hogyha jobban dolgozol, akkor az egyben több is, érted? Vagy jobb dolgot csinálsz, akkor az egyben több is. Mert ha többet dolgozol, akkor az már eleve többnek kell lenni. De ezzel szemben az emberek nem többet akarnak a jelenlegi világunkban dolgozni, hanem jóval kevesebbet. Tehát egy furcsa helyzet van, egy teljesen furcsa helyzet, hogy egy nehezülő világunk van, ahol többet és jobban kellene dolgozni, ezzel szemben az emberek nem akarnak többet és jobban dolgozni. Nem fura? Tehát ennek mi lesz a következménye, hogy az emberek nem akarnak többet és jobban dolgozni? Hát életszínvonal csökkenés, érted? Tehát mondom, 90-es években tanították nekem, hogy egy nehezülő világban jobban és többet kell dolgozni, érted? Többet és jobban. Ezzel szemben az emberek ugyanúgy élnek, mint mikor jó volt a gazdasági helyzet, jó volt az életszínvonal, érted? Jók voltak az árak. Tehát számomra ez olyan, mint nekem azt tanították annak idején, hogyha az embernek látnia kellene valamit, és ő nem hajlandó arra a dologra ránézni, nem hajlandó arra azt a dolgot nézni, érted? Nem hajlandó azzal a dologgal foglalkozni, amivel neki foglalkozni kellene, érted? Akkor ezt úgy hívják, hogy az elmebetegség kezdete. Ezt így tanították nekem annak idején, érted? Én csak azt mondom, amit tanítottak, mert ez igaz. Tehát közömbösen szemlélni azt, hogy van egy nehezülő gazdasági környezet, érted? Ahol az emberek nehezebben boldogulnak, ez az elmebetegség kezdete, érted? Tehát mondhatjuk azt, hogy ez olyan, mint a demencia, tudod? Mikor a demens nem foglalkozik azzal, mert nincs hozzá már gógyia, hogy mi van körülötte, érted? És ami van körülötte, az nem foglalkoztatja, hanem egy ilyen képzelt világban érzi magát. Tehát mintha most az emberek ilyen demens üzembe kezdtek volna lépni, érted? Szó szerint. Na most régen, ha megnézzük, az embereknek nem volt ilyen működés, ez a demens működés, hanem hogyha nehezült a világ, akkor többet dolgoztak, érted? Akkor fogták, és mit tudom én, nem 3 tehenet tartott akkor, hanem 5-öt, érted? Csak most mondok példát. Tehát ha nehezült a világ, akkor elkezdtek többet dolgozni. Most nehezül a világ, és az emberek kevesebbet akarnak dolgozni. Röhely, érted? Röhely. Tehát gondold végig, ez mi, ha nem elmebetegség, érted? Tehát mondom, régen úgy oldották meg, hogy fogták és többet dolgoztak, ha itt nehezült a világ. Tényleg így volt, ha nem hiszed, nézd meg a történelembe. Most nehezül a világ, és az emberek kevesebbet akarnak dolgozni. Hihetetlen, érted? Hihetetlen.
Tehát ha enyhén fogalmazok, akkor azt mondom, hogy abszolút butaság. Hát ez az abszolút butaság. Tehát az embernek mikor egy nehezülő világ van, akkor meg kell ragadni azokat a dolgokat amivel plusz pénzt tud keresni, érted? Tehát plusz pénzt tud keresni, és ha ez az a dolog, mondjuk egy olyan dolog amivel későbbiekben esetleg nem csak plusz pénzt tud keresni, hanem akár fő tevékenység is lehet, hát akkor az meg külön érték. Elérkeztünk abba az időszakba ahol látni, hogy van egy nehezülés, látni, hogy az emberek nem akarnak annyit dolgozni, egyre kevesebbet akarnak dolgozni, és látni, hogy van egy általános elbutulás a világunkban. És ha ez az elbutulás, ez folytatódik rendszeresen, akkor hova jut a világunk? Milyen világban akarsz élni? Egy olyan világban, ahol az emberek szegények, te is, és elbutultak. Ha az ember elég eszes lenne arra, ahhoz, hogy meg tudja oldani azt a tudása révén, hogy ne romoljon, hanem javuljon az élete, akkor ilyen helyzet nem állna fenn, hogy a tudatlansága miatt helytelen cselekvést végez, és a helytelen cselekvésnek pedig probléma a következménye, és a problémának meg az a következménye, hogy rosszabbul él.